Sziasztok, elkezdtünk egy új videóban, és ez egy ilyen Brainrot evolúció lesz. Lássátok, már ennyire felfejlődtem, amelyiket mutattam. Vissza lehet menni a YouTube csatornán, és megnézhetek ugyanígy ilyen Brainrotos videót. Már is mutatom, hogy milyen skinjeim vannak. Nem itt vagyok, nyugi. Ugye innen kezdődik a Tum Sahur, nagyon gyenge. Onnan jön idáig. Itt már egyre jobb. Itt is, már ez nagyon jó. Utána jön ez. Nézni akarjátok, másolhassátok nyugodtan. Utána jön ez, ezt már láttam. Barátom játszott rajta. És a legvégén ez. A Rainbow. De még itt van ez előtte. És utána a Rainbow, Tum Sahur, Cappuccino Assassino, meg ez az új Brainrot, a dinoszauruszos boss. Mindegy. Most mi vagyunk, ez a Cappuccino Assassino, meg egy friendem is itt van. Úgyhogy most ez így lett. Megnézzük Cappuccino Assassino-t, mennyire öljük meg. Lássátok, mennyi kupám van, meg gyémántom. Lássátok, nagyon köhögök. Most kimegyünk ebből, és most megyünk egy ilyen Build an Island. Ott van. Ugye a setupunk. Ilyen világítós lehet állítani. Világítóságért. Világító oldalt. Este nagyon jól néz ki, meg itt van ez. Ez egy ilyen régebbi fajta, meg a PC, ez nem olyan régebbi fajta, azért annyira. Úgy, itt vagyunk. Ez ilyen játék lenne, hogy építeni kell, és már lassan, valaki lehet játszik vele, de lassan, itt vagyok már, ilyen nagy már, lassan ott vagyok a lávásnál. Ha valaki játszik ezen és tud valamit segíteni, akkor légy szíves, segítsem. Most itt vagyunk, majd lássátok, ezt mindjárt mutatom, mennyi lootom van. 14 darab loot. Ha a coin is beleszámolni, 15. Nyugodtan megszámolhassátok. Jó. És ez az én karakterem, be tudtok jelölni. Be tudtok nyugodtan jelölni. Ott a nevem. Ez. Már is megpróbálom úgy, hogy könnyebben lássatok. Na, ott a nevem. Itt az, hogy Zsomi 13. Itt az épp. De hagyjuk. Na, be akar, nem. Én nagyon kimarja a képernyőt. Inkább így teszünk. Most akkor felmegyünk itt. És ott vannak. Ha valamit nem tudtok, nyugodtan írjatok be chatre. Itt lehet a embereket venni, megfejleszteni a 3 max. Ezt inkább most még nem ajánlom nektek, ezt itt, mert ez a planket elveszi, és ezzel vagyis a fát planké változtassa. Lehet mással is, most bemutatom, de nem nagyon jó. És lehet ezt átrakni mindenhova. Most fán van. Lássátok, de most inkább
kikukázom, mert nem szeretem. Nagyon nem, mert elvesz mindent. Most ebből is kilépünk, ott vannak a méhek. Most kilépünk ebből is. És majd mutatok egy játékot. 2.14 csak túl hosszú lesz. Itt van egy Emergency Emde, Emergency Hamburg. És most erre fogunk jönni, erre az Ove Farm. Utána még itt van ez a szimulátor, ez nagyon jó játék, ezt megmondom nektek. Meg erre bemenjünk. Itt pizzát kell sütni, ilyen Freddy-s dolgok vannak, akik szeretik a horror játékot. Itt vagyunk. Ugye mondtam, ez ilyen Freddy-s. És itt ezt meg kell csinálni. Pizzát csinálunk. Pizzát kell csinálni az embereknek, hogy élvezzék a műsort. Lássátok. Ja, nincs egy a pizza, hoppa. Mindjárt veszünk el pizzát. Ilyenkor ugye nem csinálja ezt, hogy ki. Jó, megvan. Megvan. Miért nem engedi, hogy vegyek föl pizzát? Minden elfőtt a pizzám, de mindegy. Valamiért nem engedi, vegyek föl pizzát. Pepperonis pizza. Ide visszük az embereknek. Ez pepperonis pizza. Ilyen nyugodtan azt nyomtak, amit akartok, nem semmi. Hogy jó a játékos sem. Pick up cheese. Ezt átrakjuk el ide. Így. Bementek a szemben, összegyük a pénzt. Itt van egy ilyen járóirúr. És most felmenjünk a felső szintre. Lehet szinteket venni. Itt vannak. Most ők így csinálja. Itt még fel nem csinálom semmit nagyon. Megmutatom nektek Freddyéket. Itt van Golden Freddy, Foxy, Freddy. Ezt nem tudom, hogy hívják, meg a nyúl. Akkor az meg egy kis madárka. Csicsi. Lássátok, ennyi dollárom van. Pizza azért nincs sok, mert ugye elköltöttem. Hoppa, milyen? De nem tudom, ezeket nem értem, miért adja be? Hogy beengedjük, menjetek, nyugodtan legyetek. Gyors felszedjük a lootokat. Utána meg az embereket nem tudjuk beengedni. És srácok, van egy unokatestvérem, aki ő is videózik, rá is iratkozzatok fel. De azt, hogy ő 100 feliratkozó fölött van, azt ő is jó videókat csinál. Ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!